Jól kavard meg, szemed becsukod, tudod, igazságos legyen. És akkor megmutatjuk a kamerának. Nem tudom, látja-e. Megmutatjuk a díjat is, igen. A Megavers jubileumi műsorsorozatában a nézők is szavazhattak a versmondókra. Több mint 12 000 voksoltak, közülük sorsoltuk ki azt a szerencsést, aki egy nagyképernyős televíziót nyert. László Imre és felesége a Szolnok Televízió ügyfélszolgálata felé közeledik. Pár nappal ezelőtt kapták kolléganőinktől a telefonhívást. Pogány Attila vezérigazgató fogadta őket. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Nagyon sok szeretettel köszöntöm. Engedjemet, hogy bemutatkozzak. Pogány Attila vagyok, a Szolnok Televízió vezetője. És egyúttal szívből gratulálva fogadja el tőlünk ezt a nyereményt, ezt a televíziót, amelyet ugye azért kapott, mert ön is a Megavers 10 résztvevője, versenyzője eljuttatta szavazatát, és hát a szerencse úgy hozta, hogy az ön nevét húzták ki. Hát ez nagy szerencsé. Úgyhogy fogadja sok szeretettel tőlünk ezt az ajándékot, és hát jó televíziózást nagyon szépen kívánok. Köszönöm. Nagyon szépen köszönöm, szinte hihetetlen. László Imre 60 mellől Boldog településről érkezett. Egy ismerősétől hallotta Megaversről, a műsort az interneten követte figyelemmel. Meglepődött, amikor megtudta, hogy nyert. Itt szóltam azt, hogy nem hiszem el. Hihetetlen, hogy nekem volt, vagy van ilyen szerencsém. És míg át nem vettem, addig mindig kételkedtem, hogy nem igaz, valami tévedés történt, vagy valami. De hát hála Istennek nem történt tévedés. Nem tartja magát szerencsés alkatnak, nem jellemző, hogy nyerne különböző nyereményjátékokon. Ezért is volt hihetetlen számára, hogy kisorsolták. A régi tévét cserélik le erre. A kisebbik fiam tudja, ugye, mert ő hozott bennünket, a nagyobbik, az idősebbik még nem tudja. Majd kíváncsiak rá, hogy észreveszi a tévéasztalról, hogy kíváncsi elébe a nagy 40 kilós tévét, fajn kicsire. A boldog nyertes boldogra viheti haza a televíziót. Bár náluk a Szolnok Televízió nem fogható, ígérete szerint a weboldalon, a Facebookon és a YouTube csatornán ezután is nézi majd műsorunkat.